Valakinek felesége van, meg gyereke. Az hogy tud bebuzulni, azt... De akkor se kell üvöltözni, meg végig vonulgatni a városon, nem? A többi beteg se csinálja. Akkor táncolhatnának a rákosok és a kamionon, nem? 3 téma van mára tervezve, van egy családos, van egy elmos, meg egy nagyon cigány. jó. Család, jó? Cigány. Család. Családos. Oké? Akkor családos. Figyelj! Jön az áldozat. Tessék! Mai témánk, ma rendbe hozom a családomat. Jó, álljunk meg! Ha itt a CNN, mi hol vagyunk? Itt várnak minket lent a picsában. És mit fogunk nekik ma mutatni? Hogy itt vagyunk, Sanyi. Pisilés megvolt? Rendben van. Szevasz, Palikám, mi van? Nem tudtál aludni? Szervusz, Milán. Köszöntelek a műsorodban. Örömmel tölt el, hogy itt lehetek. Mindig nézlek, nagy rajongód vagyok. Nagyon szépen köszönöm. Gyerekek, szóljatok már ennek a parasztnak, hogy tegye le azt a virágot. Ez nagy kertész műsor. Készen van? Készen vagy. Jó, próbáld meg kibírni röhögést. Kész vagyunk ide lent. Jó, figyelj! Hétfőn Mónival alszol, kedden Nórával, és aztán szerdán. Hogy is van ez? Nézd, Milán, nincs a menetrend kőbevésve. Tapsot kérek. Ez senkit! Ez saját magát se szereti! De engem szeret. Úristen, miről beszél ez a kislány, Milán? Nos, hát... Hogy a picsába kerülheted egy éles fegyvereből a stúdióba, mi? Vakok vagytok, vagy mi? It's so fucking good.